Sziasztok! Pintér Zsolt vagyok az MPN Pintyő csatornától, és mi is felülünk a trendvonatra, mert hogy, mint láttátok, olyan képeket fogunk készíteni, amik QR kódok, de inkább fotónak látszanak, mint QR kódnak. Emeltek, hogyha szerencséd van, akkor sikerül még olyan QR kódot is így előállítani, ami képhez is hasonlít, és még be is lehet olvasni telefonnal a linket vagy szöveget, ami információként ott van mögötte. Tehát ugye mire is gondolok? Itt van például, mint látjátok, ez egy ilyen barokkos belső része egy épületnek, viszont ugye egy klasszikus QR kód, itt látjuk az elhelyezkedését az elemeknek, illetve itt ilyen ételfotók, ez is egy QR kód alapján készültek. Hogyan tudjuk ezt megtenni? Nagyon sok módszer van, mi most megnézzük a legpontosabbat, amit a ControlNet használatával lehet. Ugye ez a Stable Diffusionhöz egy olyan modell, amivel egy referencia kép alapján tudunk előállítani egy másik képet, illetve van több webes szolgáltatás is, amit ki lehet próbálni. Most gyorsan átveszük azokat, és akkor utána megnézzük a komolyabbat, hogy lehet a saját gépünkön ilyet generálni. A QR Code Monster, ami tulajdonképpen amúgy ez adja majd a ControlNet alapját is, amit fogunk használni a saját gépünkön. Neki van egy ilyen kis demo oldala, ahol ki tudjátok próbálni, amit szeretnétek. Tehát, hogy generáljunk mondjuk egy olyan QR kódot, amiben benne van mondjuk a YouTube csatornának a neve. Főleg, ha le tudnám írni a linket, akkor meg is lenne. Igen. Na, nem találom. Tehát ide beírjuk a linket, amit szeretnénk, hogy megjelenjen a QR kód használatával, hogyha ugye egy telefont mondjuk ráirányítunk, illetve megadunk egy promptot, mondjuk legyen egy Gofri. Azt mondja, itt a Gofrinak a promptja. Egy e-mail címet kötelező megadni ehhez a demóhoz, különben nem tudod használni. Tehát jó, megadtunk egy e-mail címet, legfeljebb a spambe rakjuk, amiket küldenek. Meg lehet adni negatív promptot is. Negatív promptnak egy ilyen szokásosat másolok be, ami nem feltétlenül a képhez illeszkedik, de ugye a szokásos, hogy ne legyen elmosott, deformált, mutáció, bla bla bla. A CFG érték az általában 7-es, 5-6-7 az, amit jó beállítani egy ilyen QR kód generáláshoz. A QR strength és QR start azok így nagyjából jó értékek. A széle, ez is a normál, ez teljesen jó érték, de természetesen generálhattok bármennyit, hogy teszteljétek, hogy milyen végeredményt ad generálás. És ahogy látom, ugye itt várólistán vagyunk, még egész vállalható a várólista, mert csak a 6-ak vagyunk, és ugye megnézzük, hogy mi lesz a végeredmény, és mit generál. Jó, hát ez elég hosszan tartó sorban állása, ahogy látom, de úgyhogy megmutatom addig a többit is. Még egyszer, ezt nem pontosítottam, a QR strengthnek az a lényege, hogy minél magasabb értékre emeled, annál inkább előtérbe kerül a QR kód a prompthoz képest. A QR start pedig, hogy mikor kezdi el a generálás folyamatában a QR kód generálás részét is. Tehát ezzel is lehet játszani, hogy mennyire legyen inkább QR kód, vagy inkább az a fotó, amit te szerettél volna a promptban létrehozni. Természetesen minden link, amit bemutatok, az benne lesz a videó leírásában. A következő, ez a Hugging Face-en van. Itt nem tudunk URL-t változtatni, csak tesztelgetni tudjuk. Ide is beírjuk ugyanúgy a Gofri-nak a előállító kódját, a promptját. Itt is lehet beállítani optionokat, be lehet állítani a méretét a generált képnek. Akkor be lehet állítani, hogy a ControlNetünk, ugye ez a ControlNet modell mennyire hasson a képünkre, ugye minél magasabb értékre emeljük, a QR kód annál jobban hat majd a képre. Itt azért nem látunk QR kódot, mert valószínűleg itt ez a háttérben előállít egy QR kódot, és utána azt használja fel a ControlNethez.
A padding ratio-nek az a lényege, hogy minél magasabb értékre emeled, annál több helyet hagy a QR kód körül, tehát mint láttátok itt a generált képeken is, ugye a QR kód az nem tölti ki a teljes képet, hanem még van körülötte, itt ugye plusz szélek, és ezt tudjuk ezzel az értékkel állítani ebben az esetben, illetve hogy mennyire kapjuk vissza az eredeti képünket, tehát ez is itt tulajdonképpen az átmenet, hogy mennyire legyen inkább QR kód, mennyire legyen inkább kép. Az error correctionnek meg az a lényege, hogy megpróbálja tényleg olvashatóvá, mert mint hogy mobiltelefonnal olvashatóvá tenni a QR kódot. Rákattintunk itt. A seed number ugye a -1, az azt jelenti, egy véletlenszerű. Most megpróbálunk mondjuk, ide feljebb emeljük ezt. Igen. Hát, most azt mondja, hogy nincsen várósor. Tegnap 150 embert írt ki előttem. Mindjárt kiderül, hogy tényleg legenerálja. És legenerálta. Ez gyors volt. Azt tudni kell, hogy nem mindegy természetesen, hogy milyen text-to-image modell van mögötte. Nem feltétlenül biztos, hogy a legjobb van mögött. Azért néz ki ennyire furán ez a kép. Ugye ezt mondtam, hogyha lejjebb vesszük ezt a paddinget, és mondjuk ide levesszük egész a nullára, akkor látni fogjátok, hogy saroktól sarokig fog érni a QR kódunk, tehát a kép nem lesz kiegészítve körbe plusz elemekkel. Látjátok, tehát teljesen saroktól sarokig ér. Egy kicsit ráhagyunk, mert szerintem az szebben néz ki. Elég gyorsan generálja. És jó felbontás is, 1152x1152, itt lehet választani még 1536-osat is. Szó, igen, ez nagyon QR kódos. Eléggé furcsa ez a tányér meg minden. És lejjebb vehetjük mondjuk ennek az értékét, ezt még egy kicsit magasabbra. És akkor talán inkább képet kapunk, mint QR kódot. Nagyon sok képet kell generálni ahhoz, hogy tényleg olyan QR kódot kapja, ezt ne felejtsd el, ami ténylegesen olvasható is. Tehát ugye játszani kell vele sokat, de ez már egy sokkal kézzelfoghatóbb, normálisabb képlet, a kis tálcán ott vannak a kis gofrik, és az a QR kódunknak ezek a négyzetes részei, ezek a nagy négyzetek. Nagyon jó, szuper jó lett. Ja, a másik, ami ilyen van, ez a qrbtf.com/ai. Itt sem tudjuk megváltoztatni a promptot, de azért tudunk játszani vele. Ki lehet próbálni, mindjárt megnézzük, hogy itt mekkora sorbanállás van. Ja igen, itt regisztrálni kell, ezt nem is néztem, mert hogy egy ilyen valami tokenbe kerül a generálás. Itt az opcióknál ugyanúgy meg lehet adni negatív promptot, ha mit nem szeretnél, mennyire legyen erős a QR kód megjelenése, illetve ugye itt is a felbontás teljesen hasonló, mint az előzőnél, a padding és correct level, ez tulajdonképpen szinte pontosan ugyanaz, mint a másik, de itt regisztrációhoz kötött. De mi nem így fogjuk csinálni, hanem mi úgy fogjuk csinálni, hogy a saját gépünkön generáljuk, méghozzá az Automatic 1111-nel. Ennek a telepítőjét majd belinkelem a videóba, megtaláljátok a YouTube csatornán, hogy hogyan kell használni, illetve a ControlNet kiegészítőnek a telepítését is belinkelem a videóba, és abból meg tudjátok majd nézni, hogy hogyan kell használni. Ami mindenféleképp kell pluszba ControlNet telepítésén kívül, ugye, hogy letöltsünk egy modellt, ezt a QR kód, hát ez még mindig a 6-ak vagyunk, letöltsük ezt a ControlNet modellt, amivel a QR kódot tudjuk használni. Ez a Hugging Face-ről tölthető le. A link természetesen benne lesz a leírásban, itt rámegyünk a Files and Version-re, és itt ezt a Safe Tensor formátumú fájlt kell letölteni, ezt a 723 megabájtosat, és ahova le kell töltened, az az Automatic 1111-ön belül, ugye Stable Diffusion Web UI, ott van egy extension mappa, azon belül van egy ControlNet-es, tehát ugye ez csak akkor látszik, miután már telepítetted a ControlNet-et, azon belül pedig a modellek közé kell lementeni, és itt látjátok, ez az a file, illetve a YAML fájlt is le kell menteni hozzá, itt ez az YAML kiterjesztésű,
ezt az 1,95 kB-osat is mentsétek le, és ugyanide tegyétek be mellé. Ugye amit itt láttok, ezek a többi kontrollnetes modell, ami elérhető még a kontrollnethez, ez egy teljesen egyedi, különálló modell, amit pluszba hozzá tudunk tenni. Jó, ezt oda lementettük. A következő teendő, ugye itt van a kontrollnetnek amúgy a GitHub linkje, azt is be fogom rakni, ahol esetleg érdekel, akkor meg tudjátok nézni, hogy milyen lehetőségek vannak a kontrollnettel még, de hát nagyon sok videó készült már a csatornára, gyerekrajzok, vagy a papírszemétből például ugye az épületkészítés, vagy az outpaint funkció, azt hiszem az is kontrollnet használatával készült. Kellene először is egy QR kód, amit generálunk. A legegyszerűbben úgy tudjuk megtenni, hogy van egy ilyen theqrcodegenerator.com, ide beírunk egy linket, tehát szeretnénk mondjuk, jó lesz az a YouTube csatorna linkje, beillesztjük, látjátok, hogy itt már le is generálta azonnal a jobb oldalon, tehát itt most változtatok, akkor látjátok, hogy változik a QR kód is. Letöltés gombra rákattintunk, PNG-be tökéletes lesz. YouTube a file name, 1000 pixel felbontás, teljesen jó lesz. Letöltés. Szépen letöltjük egy mappába a gépünkön. Ez jó lesz. Jól emlékszem, ide raktam. Nem, a bemutató 36-ba, persze, hogy nem ide. Bemutató 36, 35, hova másoltam? Na, itt van. Nem a 36-ba akartam, hanem a 35-be. Jó. Itt pedig visszamegyünk a automatikhoz. Tehát megvan a QR kódunk. Itt van a QR kód, amit most eleállítottunk. Ahhoz, hogy ne töltse teljesen ki a QR kód majd a képet, kellene a szélére rakni egy plusz kiegészítést. Ezt úgy tudjátok a legügyesebben megtenni, vagy a legegyszerűbben. Ugye megint csak ingyenes szoftvert használunk, tehát erre odafigyelek, hogy mindig olyat mutassatok be nektek, lehetőleg, persze a Midjourney kívül, ami lehetőleg ingyenesen használható. Az XMView képnézővel lehet a legegyszerűbben mondjuk ezt megtenni, ugye ingyenesen letölthető, link majd a videó leírásába. Itt rákattintunk a képre, vászon átméretezés. Azt mondjuk a módnál, hogy a méretet válasszuk a százalékosat, 150%-osra felnagyítjuk, ugye őrizze meg a képarányt, és a háttérszínt az beállítjuk egy szürkére. A legjobb, hogyha arra állítjátok, hogy az RGB színek a 128, 128, 128, az alfa csatorna 255, tehát ugye egyáltalán ne legyen átlátszó, kapjunk egy ilyen szürkét, leokézzuk, és kész, ide rakott köré egy ilyen szürke részt. Így mentsünk rá a fájlra, ez most tökéletes. És ugye megkaptuk, megnyitom még egyszer, tehát ugye megkaptuk már így a QR kódot kiegészítve ezzel a szürke résszel. Most már megvan a QR kódunk, ugye az Automatic 11 van a gépünkön, a kontrollnettel elindítjuk, letöltöttük a megfelelő modellt a Hugging Face-ről, ugye ezt a kontrollnetes modellt. Most már csak annyi a dolgunk, hogy szépen legeneráljuk a képünket. Ami kell hozzá, attól függ persze, hogy milyen képet generálsz. Én most egy realisztikus képet szeretnék generálni, erre az egyik legjobb modell a Realistic Vision, ami le lehet tölteni. Mindjárt meg is mutatom, hogy honnan tudjátok letölteni, ugye a Civit AI-ról. Ennek a linkje is persze benne lesz a videó leírásába, fel is írom, hogy nehogy elfelejtsem. Realistic Vision 5.1, ha letöltjük a modellt, akkor a következő helyre kell menteni. Az Automatic 11.11-ön belül van egy Models mappa, azon belül van egy Stable Diffusion mappa, és ide kell lementeni ezt a Safe Tensor fájlt. Figyeljetek oda, hogyha modellt töltötök le az Automatic 11.11-höz, akkor mindig Safe Tensors kiterjesztésű fájlt töltsetek le, azért, mert az biztosítja, hogy kártékony kód, ha lenne benne, akkor ne lehessen futtatni.
Tehát ezek a CKPT kiterjesztések, ezek még nagyon régiek, ezeket nem érdemes használni, mindenféleképp a Safe Tensorosokat mentsétek. Esetleg felajánl többfélét, mert valahol többfélét is lehet lementeni. Szerintem, ha itt visszamegyünk valami nagyon régi változatra, és le akarom tölteni, én megnézzük, hogy mit ad ki. Nem, itt is már Safe Tensor van. Eltávolította. Ugye a Realistic Visionből a legújabbat töltsétek le, ha lehet ezt a sima 5.1-et, ne az inpaintinget, nem az 5.1-et töltsétek. Jó, tehát letöltöttük a modellt, kiválasztjuk a modellünket, az SDVI-nél itt az automatik beállítás az tökéletesen jó, Clipscape 1 az is jó lesz. Adjunk meg neki egy promptot, hogy mit szeretnénk. Nagyon egyszerűen lehet, én a GoFrish promptnak teljesen bemásolom az egészét ide, ezt majd berakom a videó leírásába. Ha ide bemásoltam a különféle beállításokkal, akkor csak annyi a dolgotok, hogy ide rákattintatok erre a kék nyílre, és minden beállítás, ami a prompt része, az átmásolódik ide. Tehát én ezeket most így elállítgatom, és rányomok erre, ja, nem ártott volna elindítani persze, egy pillanat. Igen, arra mindenféleképp figyeljetek oda, hogy a ControlNet-ből lehetőleg legfrissebb legyen, és ugye az Automatic 11.11-ből is a friss verziót használtok, főleg úgy, hogy most jön meg az 1.6-os verzió elég sok újítással, és különféle javításokkal. Ugye úgy lehet kikényszeríteni, hogy mindig a legfrissebb verziót kapjátok meg, hogy a WebUI user botot kell ugye elindítanunk, és abba beleírjátok ezt, ide a call WebUI bot elé, hogy git pull. És ez mindig letölti a legfrissebb változatot, és csak utána indítja el az Automatic 11.11-t. Illetve, hogy figyeljetek oda, hogy mindig a legfrissebb állapotban legyenek a kiegészítők is. Ugye azt úgy lehet, hogy az extension fülön rákattintotok arra, hogy check for updates, és akkor szépen ráfrissít a kiegészítésekre, a pluginekre, amivel kibővítetted az automatikot, de lehet úgy is csinálni, én inkább úgy szeretem, hogy kézzel, ide a Stable Diffusion mappában van egy extension mappa, és oda létrehoztam egy bat file-t, ennek is majd berakom a leírását a videóba. Ez azt tartalmazza, hogy szépen könyvtárról könyvtárra végigmegy, mindegyiknél a git pull parancsot kiadja, tehát ugye leszedi a repozitorikat, és így látjuk, hogy mi változott az egyeseknél, vagy nem változott, és tökéletesen végig lehet olvasni, nem csak valami a háttérbe lefut. Jó, tehát akkor elindítjuk, ugye a WebUI user bottal. Jó, most már el is indult. Ugye látjátok itt a link, amin keresztül el lehet érni. Ezt kell a böngészőben megnyitni, hogy tudjuk használni az automatikot. De ennek természetesen az automatikus videóban benne van minden, hogy hogyan is kell használni az Automatic 11.11-t és hogyan kell telepíteni. Jó, tehát itt van ez a prompt, amit ugye megadtunk, és ha ide rákattintunk, milyen linken van? 60-ason. Ide rákattintunk erre a kicsi kékre, akkor szépen kitölt mindent. Látjátok, átmásolta a negatív részt, beállítja a megfelelő értékeket arra, ami eredetileg benne volt ebben a promptban. A sampling metódnak mindenki mást használ, az Euler az egy jó választás. A jó választás lehet a DPM++-ból, nagyjából szinte mindegyik, most megjelentek újak is, érdemes tesztelni, hogy hát ha valamelyikkel jobb eredményt kapsz, ezek 3M-esek, ezek az újak, és nyugodtan teszteld azokkal is, hogy mennyire fog jó kép eredményt produkálni, illetve a sampling step-et az 30 és 50 között nyugodtan változtathatod, próbálkozz vele, ugye minél magasabbra emeled, annál tovább tart a képgenerálás. Amit előállítunk képet, az most, mivel ez egy 1.5-ös modell a Realistic Vision, ezért csak 512x512-eset hozok létre.
nem kell nagyobb. A seed number az ugye legyen véletlen, a dobókockára rákattintunk. Megyünk lefelé, itt a control net. Itt van a lényege most az egésznek, ugye ez esetleg így becsukva itt van. A control netnél bekapcsoljuk az enable-t, ugye látjátok egyből zöld lesz, tehát így figyelmeztet minket, hogy oké, most már bekapcsoltam. Bekapcsoljuk a pixel perfectet, és utána preprocesszornál nem kell semmit kiválasztani. A modellnél ki kell választani ezt a QR kódos modellt, hogyha nem látjátok, mert közbe töltöttétek le, akkor frissítés, és az ugye újra kiolvassa a könyvtár tartalmát, ahol vannak a modelljeink, a controlnetes modellek, és berakja. Utána a controlnet weight-nél, a súlyozásnál ugye, hát itt az 1,2-1,3-at szoktak használni az emberek, hogy hol kezdje el, ez 0 és 0,1 között szokás beállítani, itt a QR kódos generálás esetén. Az ending control step-et pedig 0,9 és 1 között szokás beállítani. Ezt próbálgass nyugodtan, amelyik a legjobb képet fogja adni, azt használd. Control mód az balanced, és a resize mód az crop and resize. Ennyi a beállítás, tényleg sokkal több nem kell hozzá, hogy megkapjuk a képünket. És most rákattintok a generálásra. Ugye elméletileg a prompt, amit most bemásoltam, ez a gopher is lesz. És látjátok, itt van a QR kódra jellemző rész a gopherira, tehát hogy ez elég jó generálás lett. Nem pontosan látni nagyon a QR kódot rajta, de ezen tudunk segíteni. Állítunk a beállításokon. Egy pici finom hangolás elég volt, ahhoz, hogy most már sokkal jobbat kapjunk, mint látjátok, ez már jóval jobban hasonlít egy QR kódra, elképesztő. Tehát, hogy tényleg ott folyik rajta ez talán juharszirup, nem is lekvár, a banán rajta, és itt látni benne a QR kódot, döbbenetes, hogy miket tudunk pillanatokat generálni. Szóval egy kicsit átalakítottam a kódot, és most már ezt fogom bemásolni nektek a videó leírásába. Mindig, amikor generáltok valamit, itt alulra kiíródik ez a kód, és ezt meg tudjátok osztani az ismerőseitekkel, tehát annyi a dolgotok csak, hogy ezt kimásoljátok, átkülditek neki, és hogyha ide bemásolja ugye a legfelső mezőbe, és megnyomja ezt a kis kék ikont, akkor szépen elosztja a megfelelő beállításokat a megfelelő helyekre. Annyit állítottam, hogy egy kicsit túlzás volt ez a negatív prompt, az tönkretette a képet, tehát abból letöröltem, ami nem szükséges, illetve átállítottam 768x768-as felbontásra, sokkal jobb eredményt kaptunk, tehát ez mindenképp szükséges volt, a CTRL-NET beállításain ott nem állítottam. És ennyi volt, tehát hogy tényleg nagyon könnyen lehet játszani a beállításokkal, amivel leginkább tudsz, az ugye, hogy milyen sampling metódot választasz ki, a legjobbak az Euler A, illetve a DPM++-os módszerek, illetve a sampling stepsnél azt már mondtam, 30 és 50 közötti értékkel próbálkoz. Felbontás az 512x512-től egész az 1024x1024-ig, de ott az 1024-esnél ott már deformációk lehetnek, mert azt csak akkor jó használni, hogyha az új Stable AI által kifejeztett SDXL modelleket használod, mert azok 1024x1024-es képméreten lettek betanítva. Hogyha az a modell, amit használsz, itt meg tudod nézni, a Realistic Vision, ugye a base modell, tehát az alapmodell egy 1.5-ös, ott nem szabad feltétlenül 1024x1024-et használni. Előfordulhat, hogy jó képet kapsz, de ritka. Tehát érdemesebb a 512-től 768-as méretig elmenni, amikor képet generálsz. Nézzük tovább. Jó, tehát itt most legeneráltuk a képet, szerintem tökéletesen jó lett. Lehet persze más promptokkal is próbálkozni, mondjuk csirke rizssel, megpróbáljuk ezt, hogy milyen lesz. Ugye látjátok, hogyha Midjourney-t is használjátok, vagy próbálgattátok, hogy itt teljesen más a prompt megadás, mert az új Midjourney-ben már inkább természetes nyelven adjuk meg, nem mindenféle szavak veszővel elválasztva, tehát ezek a Octane Render, Hyper Detail, 8K, Hyper Realistic, ezek most már semmit nem érnek a Midjourney-be, ráadásul a Midjourney-ben van egy új funkció,
aminek az a lényege, hogy le tudod csökkenteni a felesleges részeket, ezt most gyorsan megmutatom. Tehát egy Midjourney-ba, ha bemásolod ezt, és azt mondod, hogy per shorten, az a parancs. Igen, itt van, per shorten. Utána bemásolsz egy promptot, mondjuk valami régről volt egy promptod, vagy találtad valahol, akkor utána, amit bemásoltad és elindítod ezt, akkor szépen levagdossa belőle azokat a részeket, amik csak problémát okoznának a képgenerálásnál. Látjátok, a Hyperrealistic Octane Render Detailed, ezeket leveszi, meg a 8K, mert ezek nem kellenek már a Midjourney-be. Ezzel nincs így a Stable Diffusion modellek, ott nyugodtan lehet ezeket használni, és itt van a generálás. Kaptunk egy szuper jó csirkét, uborkából építette meg a szélét a QR kódnak. Azért megnézem, hogy működik, de szerintem nem, mert annyira nem erős most ez a QR kód. Képileg jó, de maga a kód nem tartalmaz úgy információkat, tehát nem olvassa le. Viszont elképesztő jól néz ki. Tehát többenet, hogy a paradicsomot elhelyezte meg az uborkákat. Mit szerettem volna még megmutatni? Hát körülbelül ennyi lett volna, amit meg akartam mutatni. Tehát ugye ezek a lényegek, hogy mit állítasz itt, melyik metód. Mondjuk válaszunk egy másikat, mondjuk kiválasztjuk az újat, a 3MSD exponenciált. Kiválasztjuk ezt. Ugye ez befolyásolja a generálásnak a sebességét is, meg azt is, hogy utána hogy fog kinézni a kép. Amit itt észrevehettetek, ugye a 768x768-as felbontás elég kicsi. Fogok készíteni egy YouTube videót, szerintem még ma, ahol végigvesszük azt, hogy hogyan lehet egy vagy már készképet, vagy egy most generált képet kinagyítani úgy, hogy sokkal jobban nézzen ki, mint hogyha csak egy egyszerű kép nézegetővel, vagy a Photoshoppal nagyítottad volna fel nagyobb felbontásra. Hát ez a DPM++ 3M-mel elég érdekesek lettek ezek a villák. Igen, ez már messze van a QR kódtól. Az Euler A-val egy kicsit jobbat kaptunk. Mondjuk ha azt mondjuk neki, hogy a Ctrl-V, tehát a Ctrl-net erősebben hat, mondjuk 1,6-ra felemeljük, akkor lehet, hogy jobb végeredményt fogunk kapni, ami inkább QR kód, mint kép. Ugye ne felejtsétek el ezt is, ugye a generálás során, hogy rakjatok köré ilyen szürke részt, szerintem sokkal jobban néz ki, de hát ez mindenki saját preferenciája. Itt már látni is a generálásnál, hogy egy jobbat kaptunk, ugye mivel felemeltem a súlyozást, tehát hogy jobban számít a QR kód, ugye az 1-es a default érték ennél a beállításnál, látjátok, hogy egyből sokkal inkább QR kódos lett a képünk. Hol vannak ezek a képek? Ugye azt megemlíteném még. Ezek a képek, minden, amit generálsz az Automatic 11.11-ben, ugye belépsz ide a Stable Diffusion mappába, azon belül van egy Outputs, azon belül a Text to Image Images, és ott a megfelelő nap, ugye 9. hó 3-a, és itt van a képünk, amit generált. Erre most rázoomolunk, akkor látjátok, hogy hát nem kifejezetten jó a minőség, tehát ugye mondjuk 100%-ban nem rossz, ugye csak ez egy 768x768-as kép, ha egy nagyobb felbontású monitorod van, és belezoomolsz, akkor bizony szétesik a kép, mert ugye kevés a részlet. Ezt fogjuk megnézni majd egy következő videóban, hogy hogyan lehet sokkal jobban felnagyítani, mert ugye most felnagyítanám, egyszerűen itt a kép nézegetővel átméretezés, ugye hasonló lenne amúgy a végeredmény egy Photoshopból is, legyen 2560x2560. Azt mondja, hogy oké, ezt lementjük ide a bemutató 35-be, 2560, és ránagyítok, hát akkor látjátok, hogy 100%-ban tulajdonképpen semmi nem változott, ugyanolyan rossz, mint volt. Ezt fogjuk majd megnézni. Ennyi lett volna a mai videó. Remélem, hogy ti is nagyon sok vicces ilyen QR kódot fogtok generálni. Pár példát berakok, majd ilyen krémes csokit, csirkét, gofrit, homárt, és
még azt a barokkos épületet, és próbálgassátok ti is, találjatok ki saját promptokat, illetve a már részletezett beállításokkal játszadozzatok, hogy milyen végeredményt kaptok. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!